Sziasztok! A mai részben egy nagyszerű ételt mutatok meg nektek, ami egyébként egy zöldborsós, sajtos, békönös, krémes pulykamell. Ez egy olyan étel, amit egyébként egyben sütök a sütőben, és az egész ételt a krémes bechamel fogja össze. Úgyhogy a bechamel mártás titkaiba is bevezetlek titeket. A receptet azzal kezdjük, hogy a pulykamelleket, ami már egyébként le van szeletelve, és így lehet védőgázas csomagolásban kapni, sok más mellett, mint hogy egyébként a csíkozott pulykamell és a pulykamell kocka, szépen fogom, kiterítem őket, és sóval ízesítés után egy kis lisztben megforgatom. Hogyha megnézitek, akkor ezek ilyen szép nagy és vastagabb szeletek, ettől lesz igazán finom és szaftos az étel. Mert hogy a pulykamell megfelelő vastagságra van vágva. Viszont én ezt most átvágom, és csinálok belőle több kisebb szeletet. Tehát egy csomagban ugye, hát látjátok mennyi van, ebből kijön egy ilyen tepsinyi mennyiség, így van, azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 szelet kis hús. Jó, erre jöhet tehát az előbb említett só, és klopfolás nélkül, úgy, ahogy van, csak sózással, fogom, megmártom lisztbe, és körülbelül 5 evőkanálnyi étolajon, amit ugye beletettem ebbe az edénybe, már is melegszik, elő fogok sütni. Na kérem szépen! Az elősütésnél mindenki arra figyeljen, hogy viszonylag erősebb hőt használjon, hogy hamar megpiruljon mind a két oldala, ilyen szép pirosra, ropogósra. Ez ugyanis nagyban befolyásolja majd az étel ízét. És hogyha a lábas aljába tekintünk, akkor ott van némi pirult liszt, és ugye egy kis maradék olaj, ez körülbelül 5 evőkanál volt, és a második sütésnél is hozzátettem 5 evőkanalat. Most visszateszem, fölteszem a legnagyobb, legerősebb fokozatra, azért, hogy hirtelen tudjak vele dolgozni, mármint, hogy hirtelen fölmelegedjen minden alapanyag, amit beleteszek ugye a bechamelhez. Na, ehhez hozzáadok, tehát nagyon fontos az arány, 10 deka vajat, oda teszem a 10 deka búzalisztet, ne rétes liszt legyen, búzaliszt, tehát 10 deka vaj, 10 deka liszt, és az egészet, mint egy rántást, elkavarjátok. Nézzétek meg! Kicsit még csomós is lesz, de ne törődjetek vele. Ilyen barnás színe lesz, de nem azért, mert már ennyire megpirult a liszt, hanem attól lesz ilyen színe, hogy az a lepirult, szeletelt pulyka, az már ugye az előzőekben ugye kicsit odapirult az aljára, és ebben van az igazi finom íz. Na, ilyenkor adtok hozzá ezt még a gyerektől kaptam ajándékba, egy kb. 2 teáskanál sót, de a lényeg, hogyha ellenőrzitek majd, akkor annyira legyen sós, hogy ilyen ízes legyen, jó? Ez is nagyon fontos. Tehát, hogyha megnézitek, akkor az állapot egy ilyen nagyon híg rántásra fog emlékeztetni titeket. Jó, ha ez megvan, akkor váltsatok havverőre. Nagyon fontos, hogy egy ilyen kényelmes, nagyobb edénybe dolgozzatok, azért, hogy hamar ki tudjátok keverni. Tehát jöhet hozzá a tej. Ezt is előtte egy picit mikróban felmelegítettem, hogy ne legyen hűtőhideg, és most elkezdem havverővel simára keverni. Elkezd krémesedni, ilyenkor kell a havverővel gyorsan dolgozni. Ez körülbelül 2-3 perces folyamat, amíg a liszt ugye besűríti a tejet. Na már most! Ha ez megvan, akkor miután, nézzétek csak, ilyen mártás lett belőle, ez ugye maga az alap bechamel, akkor nagyon vigyázzatok arra, hogy még tartsátok a tűz fölött, kavargassátok, hogy ne égjen le, mert hogy ne legyen ilyen nagyon erős lisztes íze, még egy picit fönn kell tartani a sűrítés után is. Körülbelül ilyen lesz az állag, ilyen pepszlis. Akkor fogjátok és félrehúzzátok. A nagy részével meg lesztek. Meg vagyunk. Jön hozzá egy fél fej hagyma, amit finomra vágtam, és azért nem pirítottam le, hogy egy ilyen finomabb íze legyen, hogy lesz finomabb íze a hagymának? Hát úgy, hogy nem lesz ez a pirult íze, hanem ez a kellemes hagyma, ami egy kicsit majd krémesíti ezt a mártást is. Adok hozzá 1, 2, 3 evőkanál tejfölt, zsíros tejfölt, és körülbelül még 2 deciliter tejet. Ha
ez is megvan, toljuk vissza a lángra, vagy a lapra, és a habverő segítségével kicsit óvatosabban, de keverjük el. És akkor itt lesz ez a hagymás, vajas alapbesamel, amit igazából már csak egy kis őrölt törött borssal, illetve ha szeretitek, akkor itt érdemes betenni egy kis fokhagymát, vagy szerecsendiót is. Ehhez már csak hozzá kell ütni 2 darab egész tojást. Ettől nem csak még krémesebb lesz a mártás, hanem szebb, ilyen sárgásabb színe is lesz, és azért kell bele még tojás, hogy a sütésnél így összefogja majd ezt a krémet, ugyanis hozzá fogok adni még zöld borsót, aminek a mennyisége, hát 450 g egy jó nagy csomag, ez mire itt zöld borsó, de nem sokára jön a friss, úgyhogy akkor még ízletesebb lesz az étel, és fogom szépen is így csak így hozzá öntöm, ez mondjuk kicsit több, de 450 g-mal dolgozatok ehhez a besamel mennyiséghez, elkeveritek a zöld borsóval is, és miért még hozzá természetesen rengeteg sok apróra, illetve nem is olyan nagyon apróra vágott petrezselyem zöldje. Ó, micsoda illat! Petrezselyem, zsenge, zöld borsó, besamel, tojás, tej, vaj, minden. És még nincs vége, ugyanis most jön a sajt. Veszünk 15 deka sajtot, és annak a felét, tehát olyan 7 dekát hozzáadunk így a krémes szószhoz, és akkor most a petrezselyemmel, a sajttal elkeverjük. Ez önmagában is egyébként már egy nagyon jó kaja. Így. Most vesszük azt az edényt, ami ugye beletettem a pulykát, le is csöpögött a zsírja, nézzétek meg. Látjátok, hogy a sütésnél van, ugye itt van az edény, amiben már a kisült pulykameszeletek vannak. És nagyon egyszerűen ebbe a zsírt egy kicsit eloszlatjátok, vagy ha nincs, akkor tesztek bele egy picit, de ne morzsázzátok ki, nem fog leégni. És így, ahogy van, a mártást, illetve ezt a szószt beleöntöm. Így. Elhelyezzük a szószban a húsokat. Így. Az a lényeg, akkor lesz nagyon dizájnos és kívánatos, hogy egy picit kilóg belőle a hús. Így. Ennek tulajdonképpen nem kell nagy sütés és nagy hő, mert ugye a szósz készen van, a pulykamell így már készen van. Igazából az egészet addig kell sütnünk, amíg a fölülre szórt sajtréteg jól meg nem pirul. És ilyenkor azt szoktam javasolni, hogy állítsuk 180 fokos hőmérsékletre a sütőt, légkeveréses funkcióra, így, és körülbelül a készítési idő az olyan 15-20 perc sütőtől függően, vagy amíg szép pirosan nem sül. Aki akarja, mert itt láthatjátok, hogy bacont is tettem ide, baconnel is tuningolhatja, hogy mindenféleképpen akar bevinni egy kis, vagy még több füstölt ízt, akkor ide érdemes rátenni a tetejére. Jó, akkor teszek rá nektek. Tessék, így. És akkor egy pár szeletkével még ezt is tudjátok így díszíteni. Amíg megsül a hús, addig elkészítem a köretet, a rizst, a párolt rizst, az meg csak víz, rizs, és szintén 20 perc. A tálalással akkor elő is készültem, ugye itt van, amiben meg fogom tálalni, itt van egy olyan kis alátét, ami fölfogja a hőt, és elkészült a rizs, úgyhogy akkor, és elkészült a sült, minden egyszerre. A gyerekek, hihetetlen, gyönyörű! Nézzük a húst, azt is hozom, azt a mindenit, hát ez is! Gyerekek, na, hát igazából a teljes időtartam ugye ez 30 perc volt, ami szerintem összeállítással, elkészítéssel és a minőséggel együtt egy kiváló
eredmény, mármint hogy gyors, finom, ízletes, úgyhogy minden tud az étel. Na de teszteljük akkor le. Nézzétek meg, mennyire krémes, mennyire lágy, szaftos. Aha. És nyúlik, mint egy jó kis rakott étel. Ez az. Na, mehet hozzá a rizs, és akkor már is jöhet az étel elfogyasztása, úgyhogy mindenkinek azt javaslom. Mindenhol lehet kapni pulykát, keressétek mindig a legjobb minőséget, és azt, ami már elő van készítve, akár fel van szeletelve, akár fel van csíkozva, akár fel van kockázva, mert megkönnyíti a főzést. Jó, és akkor jöjjön az ellenállhatatlan étel. Próbáljátok ki feltétlenül. Nagyon jó. Ez a krémesség, amit mondtam, hogy nyúlik, krémes, a hús szaftos, nem is kell hozzá kés, hát villával el tudom vágni. Ezt nézzétek. Na, hát akkor puha, nem? Hát akkor bizony az. És itt ez a sült sajtos rész, hát azt is szerintem mindenki imádni fogja. Sziasztok!